Köszöntelek újra, kedves nézőim, kedves barátaim, az Erdélyi Krónikás YouTube csatornáján. A csatorna, amelyik rólunk szól, értünk van. Folytatom az Erdély története című sorozatomat. Ma elérkeztünk az erdélyi magyarság művelődési életéhez a szocialista Romániában. Legelőször is lássuk az oktatást. A második világháború utáni években az erdélyi magyarság teljes iskolahálózattal rendelkezett Észak-Erdélyben, beleértve a kolozsvári egyetemet is, és ehhez hasonlóan Dél-Erdélyben is helyreállt a háború alatt megcsonkult iskolahálózat. Ezek mellé további főiskolák is létrejöttek az 1940-es évek végén. És magyar tagozatok is működtek a műszaki, orvosi vagy művészeti képzésben. Az elemi és középiskolák hálózatában egyaránt voltak állami és felekezeti iskolák. Először a felekezeti iskolák váltak a kommunista diktatúra áldozataivá az 1948-as államosítással. Ezek után a főiskolák lettek a román nacionalizmus támadásának célpontjai. Sorra vontak össze őket hasonló román intézetekkel, majd a magyar tagozatot a legfőbb helyen fel is számolták. A Ceausescu rendszer bukásakor a magyar nyelvű felsőoktatási tagozat kis létszámú hallgatóival még az magyar nyelv és az irodalom szakon, a színképzésben és a protestáns és katolikus lelkész képzésben maradt csupán. A középiskolákat sorra elrománosították, még a magyar többségű településeken is alig maradt magyar tanítási nyelvű osztály. Ez a folyamat már az általános iskoláknál tartott, amikor a kommunizmus megbukott Romániában. Sőt, még az elégtelen számú magyar osztályban egyes tantárgyakat a tanulók nem tanulhattak magyarul. Románia történelmét és földrajzát, és később már egyéb tárgyakat is, ha nem volt, aki magyarul tanítsa őket. Lássuk tovább a sajtó, a művelődés és az irodalom helyzetét ebben az időben. A sajtó terén az erdélyi magyarságnak komoly hagyományai voltak, s a szocializmus kezdetén az új rendszer arra törekedett, hogy megszerezze a sajtó feletti ellenőrzést. A magyar nyelvű lapok élére olyan főszerkesztőket igyekeztek kinevezni, akik elkötelezett pártkatonák voltak, s a később alkalmazott cenzúra segítségével nem csak az esetleges bírálatokat iktatták ki, hanem a rendszer fő propaganda eszközévé, engedelmes házőrzőjévé vált a legtöbb lap. A 16 erdélyi megye többségében volt napi vagy heti lap magyar nyelven, és egy országos napilap az Előre címmel, amelyet Bukarestben adtak ki. A lapok kiadói a megyei párt és állami szervek voltak. Az 1980-as évektől a diktátor pár személyi kultuszának erősödésével mindinkább nőtt a sajtó kiszolgáltatottsága, és 1987-től a sajtóban nem volt szabad a települések nevét magyarul leírni. Egyre gyakoribbá vált az, hogy a román lapokból átvett cikkekkel voltak tele a magyar lapok. 1968 után a televízióban és a rádióban nemzetiségi adások indultak, de ezek többségét 1985-ben minden indoklás nélkül felszámolták. A határmenti települések a szomszédos országok tévéműsorait fogták, mert a diktatúra utolsó éveiben a romániai tévéadás napi csupán 2 órára zsugorodott.
A hírlapok mellett fontos szerepe volt a művelődésben is a különböző réteglapoknak, amelyek egy korosztály vagy társadalmi réteg számára készültek. A gyerekek számára igen jó lap volt a ma is megjelenő Napsugár. A nagyobbak számára a Jó barát, az Ifjú munkás vagy a Dolgozó nő. Az értelmiségiek folyóiratai közül a kolozsvári Korunk és a bukaresti Hét. Az irodalmi lapok közül az Útunk és az Igaz szó töltött be nagyon fontos szerepet. A könyvkiadás terén több kiadó is volt, amelyek magyar és a nemzetiségi könyveket is kiadtak. Ezek közül az 1968-ban létrehozott Kriterion játszott kiemelkedő szerepet, bár a diktatúra utolsó éveiben a kiadott könyvek száma és példányszáma is apadt, és egyre több volt a románról fordított, mondhatni kötelező vagy propaganda jellegű könyv. A diktatúra és az erősödő cenzúra ellenére a romániai magyar újságírók, írók és költők igyekeztek olvasóikban fenntartani a reményt, és a sorok közé rejtve közölni az igazi mondanivalójukat. Ugyanígy jártak el a színészek, drámaírók, akik más korszakokban játszódó darabok esetén is a ma emberéhez szóltak. Az irodalom és a drámaírás terén egyaránt közkedvelt volt Sütő András. Az Anyám könnyű álmot ígér című önéletrajzi vonatkozású regény és számos történelmi dráma szerzője, akinek a műveit a korszak vége felé már nem adták ki, és a színházak sem játszhatták Romániában. Legjelentősebb erdélyi költőn közül Kányádi Sándor nevét szükséges kiemelni, akinek az utolsó éveiben már csak gyerekverseket volt szabad írni, azaz csak azt közölhettek tőle. Számos irodalmi és nyelvészeti kiadvány sorozat készült Erdélyben. A fiatal elsőkönyves írók műveit a Forrás sorozatban adták ki. A Téka sorozat elsősorban tudományos történelem, tudománytörténet, természettudományok jellegű volt. Az irodalomban voltak sajátos sorozatok, virágirodalom, gyermekirodalom, magyar irodalom, klasszikusai, stb. A Kriterion kézikönyvek sorozatában számos lexikon, kézikönyv jelent meg az évek folyamán. Erdélyben nagy hagyománya volt a színjátszásnak is, de diktatúra elnyomásának fokozódásával a hatalom a színházakat is fokozatosan ellenőrzése alá vonta. A legtöbb magyar színházat tagozatosították. Összevonták az illető település román színházával. Még olyan városokban is hoztak létre román színházakat, ahol a románok száma csekély volt, mint például Sepsiszentgyörgyön. Beleszóltak abba, hogy a színházak milyen darabokat játszanak, nem volt szabad történelmi darabokat játszani, a bemutatott előadások zöme román szerzőktől kellett, hogy legyen. S még a színházi plakátok is kétnyelvűek lettek. Az idő teltével mind több régebbi vagy újabb szerző került a tiltottak listájára. Kinek darabjait nem volt szabad játszani, könyveit kivonták a könyvtárból. Az erdélyi magyar és német művelődési intézményeket már a szocializmus elején felszámolták. Mint például az Erdélyi Múzeum Egyesület, az Erdélyi Magyar Közművelődési Egyesület, Erdélyi Kárpátok Egyesület, Kárpáten-Verein és több más. Ingatlanjaikat, tudományos gyűjteményeiket államosították, vagy egyesítették román intézmények gyűjteményeivel, ahol úgy a személyzet, mint az állomány terén a magyarság inkább háttérbe szorult. Az erdélyi magyar és nemzetiségi egyházak, református, római katolikus, lutheránus, unitárius szerepét igencsak korlátozták. Ingatlanjainak többségétől kivételek, templomépületek, esetleg parókiák, tehát
Ingatlanjaik többségétől megfosztották. Régi dokumentumaikat állami intézményeknek kellett átadják. Az egyházak művelődési szerepe igen háttérbe szorult, mert egyrészt nem voltak hozzá anyagi forrásaik, másrészt az állam igyekezett minden területről kiszorítani az egyházakat. Az egyházi kiadványok számát és példányszámát korlátozták. Ritkán fordult elő, hogy egy énekes könyvet vagy imádságos könyvet sikerült kiadni. Külföldről pedig nem volt szabad vallásos könyveket behozni. Lássuk most, hogy milyen volt ebben az időszakban az erdélyi magyarság kulturális kapcsolata Magyarországgal. Romániában a szocializmus éveiben igyekeztek állami ellenőrzés alá vonni, és a két ország közötti kapcsolattá alakítani a magyarországi és az erdélyi magyarság közötti kulturális kapcsolatokat. Voltak időszakok, mikor a magyarországi könyvek, folyóiratok könnyebben eljutottak Erdélybe. Egy ideig az 1950-es évek közepén, majd hasonlóan az 1960-as évek második felében és az 1970-es években. Mindegyre viszont pénzügyi vagy egyéb megfontolásból igyekezett korlátozni a magyarországi könyvbehozatalt a román állam, sőt az 1980-as években kifejezetten tiltani. Az Romániában utazóknak szigorúan tilos volt újságokat, folyóiratokat, könyveket hozni Magyarországról. Hivatalosan pedig egy idő után szinte semmit sem hozhattak be. Embereket hurcoltak meg egy újság, egy folyóirat vagy egy könyv miatt. Az iskolákban állásának elvesztését kockáztatta az a tanító, aki egy külföldi, ne talán magyarországi tankönyvet vagy más kiadványt vitt be órára. Összefoglalva tehát a mai rész tartalmát, elmondható, hogy az erdélyi magyarság egy kis országnyi társadalom, úgy 1,5 millió körüli ember egy sajátos részét alkotta az összmagyarságnak. De mivel határok választották el a magyar nemzet többségétől, önállóan volt kénytelen boldogulni egy kevéssé barátságos közegben, Romániában. Saját intézményeit, iskoláit, lapjait igyekezett megtartani, működtetni, és közben megmaradni szülőföldjén annak, aminek született, magyarnak. Az itteni szerzők, írók, költők, szobrászok, zeneszerzők maradandót alkottak, amely egyaránt része a magyar és az egyetemes műveltségnek. Mindenféle tiltás, akadályoztatás azt váltotta ki, hogy az itteniek még inkább dacoljanak a hatalommal. Köszönöm tehát, kedves barátaim, a mai részre szánt időtöket, figyelmeteket, hiszen tudjátok, ez a csatorna, az Erdélyi Krónikás, értünk van, rólunk szól. Elköszönök, a lehető legjobbakat a következő találkozásig. Sziasztok!